Gyere csak! Szevasz, szevasz, szevasz! Szevasz, gyere, bemegyünk füledni. Jaj, jaj, jaj! Papa, hát ez finom lesz, gyere! Gyere! Apa, nem visszüledni! Finoman, eddig látod, semmi baj nincs. Semmi baj nincs, látod? Figyelj! Gyere! Niko, gyere onnan! Gyere, beviszlek vissza. Gyere, kiúszom, nézd csak! Mehet. Ez az, gyerünk. Gyere, okos! Okos vagy, igen, ez az! Kejgó, komarász még magad, ez az! Hagytad, hogy nézzel ki, kis csillag? Hát hol a bőröcsőröd? Szia! Okos, Kejgó, nézd csak! Gyere, kapsz ilyet, nézd csak, gyere, mi van itt nálam? Okos vagy, ügyes vagy. Igen. Oké. Jó, meg megint a pirosat.